pedig a mérkőzés követős várományaink, azt híván először a vendégcsapatot, és kérdezzük a mérkőzésen. Please summarize us. Well, two fantastic things. One fantastic game. We scored in the first opportunity. In the first half, the Ferencváros would score also one goal. It was a balanced game. Both teams showed that want to win today. In the end, because the Ferencváros had more players from, we could score also, get also more opportunities. But resuming the match, I think was a great game, and this kind of games show that Hungarian football has quality enough to go one level up in the European competitions. Az első helyzetből ugye sikerült gólt szereznünk, aztán még az első fél időben ugye a Ferencváros is gólt szerezhetett volna. Fantasztikus mérkőzést játszott két fantasztikus csapat a mai napon. A későbbiekben aztán még volt nekünk is gólszerzési lehetőségünk a végén, amikor több játékost is előre küldött a Fradi, és így aztán előttünk is adódott még lehetőség. Nagyon jó mérkőzés volt, amely kitűnően mutatja azt, hogy van elég minőségi futball és elég potenciál a magyar fociban ahhoz, hogy egy szinten feljebb lépjön az európai labdarúgásban. Thank you very much. Köszönjük szépen. Ricardo, Respect for my colleague, I will talk English today. Congratulations with 3 points. I think for football, it's very important that teams play to win. Have no fear. A futball számára nagyon fontos, hogy a csapatok győzelemre törekedjenek, ne féljenek. Otherwise the football can't grow and players can't develop. A futball nem tud fejlődni, illetve a játékosok sem tudnak fejlődni. And then based on the first half, you have to make a conclusion that in the defensive leadership and concentration we are unbelievable weak. The first minute you could see the goal. Tehát ugye az első félidő alapján, az első percek alapján láthatjuk, hogy a védekezésben nagy hiányosságaink vannak abban, hogy nem irányítjuk egymást, ez nagy hiba. Of course the class of Kovacs to turn away, but there's a number 6 to stop him. Torgal walks away and it's 2 against 1, he can shoot free the runner. Kovács Pisti klasszisát mutatja, hogy lefordított a középpályán, illetve a Torgellel, hogy lemozgott a védőjéről, és így született meg a vezetőgól. After that we created, and I had a few 3 open chances, Abora second post, Leonardo 1 against 1 with the keeper, and Böll 3 chances left. Ezt követően volt 3 nagyon tiszta gólszerzési lehetőségünk, az Áborának ugye a hosszú oldalon a szöglet után, Bödének ott az üres kapulán, illetve a Leónak egyedül a kapussal szemben. And then you see the moments decide. Last Wednesday we had it, we scored a goal, we have a very high efficiency. Now we missed the chances, yeah, and then you're going to play against yourself. I had the feeling the second half we were not so dominant anymore. We were a little bit tired. In the discipline, a few players have to learn to show their potential qualities. And all the players at the moment on the pitch have potential qualities for the top, also with Videoton. But it's the year of the truth, and at this moment I can make a conclusion that in our team, in the concreteness at the moment it must happen, we are not there. Tehát az első, ugye a Liga Kupa döntő mérkőzésén nagyon hatékonyan használtuk ki a helyzeteinket, ez döntő volt abban a nagy arányú győzelemben. Ma ez nem sikerült, hiszen sokkal rosszabb százalékban, vagy nagyobb lehetőségeink voltak, amiből nem tudtunk gólt szerezni. Az ilyen mérkőzéseken nagyon fontos, hogy a játékosaink fegyelmezettek legyenek. Sajnos ez sem valósult meg a mai nap folyamán. Úgy mondtuk, hogy ez az igazság napja, hiszen eldől az, hogy valóban oda tartozunk az élbolyhoz, versenyben vagyunk az Európa Ligás helyért. Azt kell mondanunk, hogy jelen pillanatban talán még nem tartunk oda. In the technical analysis, nothing special happened the second half. We put a striker with Klein. Nothing came out of it. He didn't come through over the wings because of the tiredness, so there was nothing special. And what my colleague said, they can make the 2-0. It's all in the game, but it's important for the football that the players will develop the personality, the winning mentality, and to be concrete. And in that point, I'm very disappointed in Ferencváros.
Taktikailag nehéz beszélni a mérkőzésről, próbálkoztunk, behoztuk a Klein Martint, hogy esetleg felívelésekkel próbálunk operálni. Ezt követően ugye voltak lehetőségei, hogy a kolléga említette a Vidi előtt is, ők nem használták ezt ki, úgyhogy igazából ennyi. Az értékeléseket követően kérdésekre adnak lehetőséget, és Rikárdtól szeretném kérdezni, hogy az első fél időben kívül úgy tűnt, hogy a játékvezető időnként belenyúlt a mérkőzésbe. Erről mit gondol? Volt esetleg ennek bármilyen szerepe a végeredmény? Listen, there's not an excuse. Every resistance, it's there. The referee will not change his decision. So that's what I mean with matureness. They all complain and there's no excuse. Look at yourself, look at the mirror. And when he is against you, you have to create more chances and you have to make the finishing touch. We have 3 open chances. So I think the referees make ridiculous decisions because they don't protect the football. A lot of times I have the feeling. But in this case, you always have to look at yourself. So the referee is not the guilt. Hát nem mondjuk ezt kifogásnak, hogyha a játékvezető hibázik, hozzátartozik a játékhoz, az is egy akadály a csapatok számára. Valóban hozott olyan döntéseket, amik nem biztos, hogy segítették a játékot, azonban ez nem lehet kifogás a játékosok számára, hanem több helyzetet kell kialakítani, gólokat kell szerezni, ez legyen a cél, ez ne bújjunk el ez mögé, hogy a játékvezető esetleg rosszul ítél. Kicsit is nagy változó sportoló szintén Rokában azt tudom kérdezni, hogy a Ligakupa döntő óta eltelt napokban érezte a csapaton, hogy lehet valami probléma, vagy inkább azt érezte a csapaton, hogy rendben van az önbizalom, hiszen az első percben kapott gólok fogtam meg őket. It's the red line the whole season that we concede goals out of nothing. Tehát ez az egész évben jellemző ránk, hogy tulajdonképpen a semmiből képesek vagyunk gólt kapni. And that's mostly by natural talents. They think, oh, I can do it for 99%. And that's, when you're not 110%, you fail. And that's what I missed in the first minute. And they have so much class to kill it off. Tehát a nagy tehetségeknél fordul elő, hogy ők könnyen működésre hajlamosak, úgy gondolják, hogy megy a dolog magától. Nagyon fontos, hogy a 90%, 99% nem elég, 100%-ra kell törekedni, mert csak így tudsz eredményes lenni. köszönjük szépen. További kérdések. A Moniz úrtól kérdezném, hogy számomra olybá tűnik, hogy teljesen esetlegesek az eredmények. 4 nappal ezelőtt 5-1-re győznek, most 1-0 kikapnak, mint hogyha földobnánk egy 10 forintost, és ahogy leesik fejbe vagy írás, úgy születnek az eredmények. Nincs semmilyen tendencia. Nem tudom, mit szól ehhez. I think the same with Filippo. They have the most class. When they play international, they play more easy. In Hungary, it's against a compact wall of defensive organized teams. It costs more power to create, it costs more strength, so creative teams have problems on the end of the season. But we have to learn from Djur, for example, who are very consistent and give nothing away. They block every ball, they defend, they double, they run with the minimal qualities of them, and we can learn from them. Tehát ugye ez hasonló probléma, hogy ami a videótonnal is előfordult, hogy nemzetközi szinten úgy néz ki, mintha könnyebb lenne játszani. Magyarországon egy zárt védekezés ellen kell szerepelni, nekik is, illetve nekünk is. Ez nagyon sok energiát követel a csapatoktól, ebbe könnyen bele lehet fáradni. Valóban az eredményeink azok eléggé szeszélyesek. Példát lehet venni a Győrről, akik sokkal stabilabban játszanak az év folyamán. Nincsen ekkora ingadozása a teljesítményük között, mint a miénk között. Köszönöm, azt hiszem, egy-két kérdésem is. Szerdán a Ligakupa döntő után azt mondta, hogy ez a mérkőzés az Európa Liga helyezések szempontjából nagyban befolyásolja a helyzetet, de közben ugye szép csöndben 7 pontot vezettek a Győrre, hanem még merészebb tervük. Illetve úgy játszott a csapat, mint össze az Európa Ligában, nagyon fegyelmezeten védekezett, annyira volt tudatos, hogy ez csak így alakult.
first question is that after the big final said that this game today will be decisive about the position in the league for Europe qualification, and that now we are about to figure if we have any flavor plans than we have done before. This is the first question. And the second one is that we played with very, very good defense and very good teams today. It has been Europe League last season. Was this intentional and more conscious or especially decision? So the first question, I already answered you in the day that I arrived to Peterton, or the day that I gave to you the first interview. We can win all the matches until the end, and we don't play anymore for the Hungarian League against York. So if also they win, they will finish in first place. So it is not in our hands stay in the first place. So we cannot think about that. Only think that it's in our hands. The next game against MTK. Tehát az első kérdésre az válasz, ugye, amikor Zsuzsa ide érkezett, és amikor az első interjúban is elmondta ezt többek között nektek is, hogy nem a mi kezünkben van a sorsunk a bajnoki címet illetően, hiszen ha az összes mérkőzésünket megnyerjük, de a Győr is nyer, akkor még mindig a Győr lesz a bajnok. Ráadásul most már ugye mögöttünk van a Győr elleni mérkőzés is, úgyhogy nem szabad erre gondolnunk, csak és kizárólag a következő mérkőzésekre kell figyelnünk, illetve a soron következőre, hogy mindig a maximumot nyújtsunk és nyerjünk. Of course, and I know that the newspaper where you work likes to make some news with numbers and statistics. Okay, you can check the numbers since I arrived, but the statistics sometimes doesn't mean nothing, because if me and Gergo, we have one chicken to eat, the statistics say that he eats half and I eat another half. But if I eat all the chicken, he doesn't eat nothing. So we need to look with the specialized to the numbers. About the second question, what's the second question? The second question that very yes, of course, was with the intention, because we suffer a lot, because until this day it's a lot of pain that we felt. So we need to close the space between our lines, and my players, they made this great play, so they deserve all the congratulations for the match that they made today. Az első kérdésnek a második válasznak a második része az, hogy ugye nagyon sokszor szeretek a nemzeti sportnál a statisztikákkal foglalkozni, ezt nagyon jól tudja, de ugyanakkor a statisztika az nem feltétlenül mond el bármit is a dolgokról, hiszen ha mondjuk arról van szó, hogy mi ketten kapunk egy bércsőkét mondjuk, akkor statisztikailag ugye fele-fele, de ő megeszi az egészet, akkor már borult a statisztika. A második kérdése pedig az a válasz, hogy igen, ez abszolút tudatos volt, hogy már fegyelmezettebben védekeztünk. Nagyon nagy fájdalmat jelentett a csapatnak ugye a szerdai mérkőzés, és ezért döntöttünk úgy, hogy a mai mérkőzésen szorosabbra húzzuk a vonalainkat, és ezt a játékosok nagyon-nagyon jól végrehajtották, úgyhogy ezért minden dicséretet megérdemelnek. Csordás Balázs, Ricardo Muniz úrtól kérdezném, hogy mi a véleménye a Julián Jenner kiállításáról. I didn't see what happened, to be honest. I was surprised what happened. If we do something on purpose, yeah, it's a disciplinary failure. I have to look it back. Nem látta az esetet, ha jogos volt, vagy vissza kell nézni, akkor természetesen, ha csinált olyat, akkor jogos volt, hanem nehéz róla beszélni, hogy nem látta. Köszönjük. További kérdés. Amennyiben nincs, nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, köszönöm